Üdvözlök mindenkit! Garrison 95 csatornáját nézitek. Ezen a napon kezdetét veszi egy Minecrafton alapuló sorozat, amelynek elsődleges célja az lesz, hogy aki még kezdő a Minecraftban, vagy nem nagyon érti, hogy kell játszani vele, annak én most trükköket mutatok meg, tanácsot adok, amit nem feltétlenül kell megfogadni, de én úgy gondolom, hogy segítség mindig jól jön, úgyhogy kezdjünk is bele. Ebben nem nagyon akarok belenyúlni, mert hát úgymond privát dolog. Úgyhogy inkább kezdjük az elején. Minden kezdet nehéz, az biztos, de ugye mindenki új világgal kezdi, és nem egy már megkezdett világgal. Közben nézem az időt, mert nem akarok unalmassá válni, és 15 percnél biztos, hogy nem akarok többet magyarázni semmiről. Legelső dolgunk, hogy szerzünk idézőjeles birkaszőrt. Ezt mástól hallottam. Elnézést, ha utánzok, és magára ismer a személy. Igyekszek majd egyedi kifejezéseket használni, hogy ne legyek utánozós. Na, tehát, mivel már szereztünk elég gyapjút egy ágyhoz, ideje fát vágni. Kivágunk fűzfát, igen, látjátok, ez az 1.5-ös verziótól érhető el, hogy a fűzfának is már van egy kis úgymond csemetéje, amit lehet ültetni. Most viszont telket kellene találnunk, és én úgy gondoltam, hogy hegyoldalba vágnám a lakásomnak a bejáratát, mert igaz, hogy egyszerűbb lenne azonnal mondjuk odaépíteni, vagy ide egy szabadtéri kis vikillót, de szerintem ez nem biztonságos dolog, mert éjszaka bárhonnan megtámadhatnak minket. Úgyhogy ezért is akarok barlanglakást csinálni. Hát, nem tudom. Nem hiszem, hogy ide jó ötlet lenne, mert közvetlenül kapcsolódik ez az egész egy barlangrendszerhez, és azt hiszem, hogy ez itt jó lesz. Azért még megnézem a másik oldalról, hogy megfelelő vastagságú-e az egész. Igen. Tehát ez így nekünk pont megfelel a célnak, és ide akarok ezen a 2x2-es területen kialakítani egy bejáratot, de először a nyers fát átalakítjuk deszkává, és 4 deszkából 2x2-esben kialakítunk egy munkaasztalt, crafting table-t. Csinálunk belőle pálcikát, de azért még hagyunk ilyet is. És ebben a formációban csinálunk egy falcsákányt. Hát igen, látható. Akkor lássuk csak. Ide kiváljuk. Ez jó lesz egy ajtónak. És én igazából úgy képzeltem el ezt a
területet, hogy kialakítunk egy 3 magas, 10 hosszú és 5 széles területet. Közben pedig én haladok a fejlődés útján, és csinálok zúzott kőből egy csákányt, mert jobban megéri, mivel tovább bírja, és gyorsabban is szedjük dolgokat. Nézem, hogy ne tévesszek sokat. Hát igen, most érkeztünk el ahhoz a pillanathoz, amikor kell csinálnunk kőből egy ásót. Ó, a csétke bejött, ez nekünk nagyon nem jó. Úgyhogy, hát, ez így alakult. Nem nagyon jó, de orvosolhatjuk a problémát. Jól van. És akkor még ez az utolsó. Most befelé törünk utat magunknak. 4 egységnyit. Közben nézem, hogy 4 egységnyie. Igen. Akkor pedig ez lesz az utolsó. Kialakítjuk megint a szélesség, utána a hosszúságot, hogy arányos legyen mindkét oldalon, a továbbiakban. Egyik oldal megvan, kezdjük a másik oldalt. Úgy látom, hogy ez itt 4, úgyhogy jó. És akkor elkezdjük lebontani a perem mentén. Rengeteg szén, úgyhogy ki is tudjuk majd világítani, mert szénből és botból csinálunk. Nem tudom, hogy a vájak kialakítása bele fog-e férni teljesen az időmbe. Igyekszek, amennyire csak tudok, hogy sikerüljön. Úgy látom, hogy elkezdődött, amitől tartottam. Így van, alkonyodik. Tehát most gyorsan megcsináljuk az ágyunkat. 3 vízszintesen deszkából és 3 vízszintesen fentre gyapjúból. Ide berakjuk. Még nem nincs teljesen sötét, most már igen. Úgyhogy nyugodtan aludhatunk. Rendben, az ágy ne legyen nekünk útban, majd később még berakjuk a helyére. Nos, hát akkor folytatjuk. Természetesen megemlítem, hogy a Minecraft arról szól, hogy mindenki a fantáziája alapján alakítja ki a saját világát. Ezért is jegyezném meg, hogy nem kell feltétlenül engem majmolni. Ezen én lényegében azt értem, hogy nem feltétlenül kell barlanglakást csinálnia,
senkinek, ha nem akar. A barlanglakás sem feltétlenül ilyen méretű kell, hogy legyen. Én úgy gondolom, hogy ez az ideális, de lehet, hogy valaki más véleményem van. Nem akarok senkivel se vitába szállni erről, úgyhogy mindenki úgy alakítja ki a lakását, ahogy akarja. Nos, akkor a következő dolog, amit akarok csinálni, hogy kivilágítjuk az egész kamránkat. Tehát csinálunk annyi fákát, amennyit csak tudunk. Kell még csinálni sticket. Ráadásul még ajtó is kell majd, úgyhogy át kell még vágni, mert 4-hez nem lesz elég. Itt van kivilágítva, esetleg még ide középre berakunk ilyen szabályos távolságra fákjákat. Hát igen. Na most az ágynál, hogy rakjuk le, azért kell vigyázni, mert ha ahhoz a réteghez rakjuk az ágynak a végét, tehát így gondolom, amelyik pontosan elválasztja a külvilágtól, az veszélyes dolog, mert beszpawnolhat egy zombi, akkor is, ha nem akarjuk, tehát célszerű olyan helyre csinálni, ahol semmilyen más kamra vagy a külvilág nincsen. Én azért rakhattam ezt ide, mert itt mögötte, ha kibányásznám, biztos, hogy nem találnék semmilyen járatot. Legalábbis ebben bízom, mert nem tudom. És így biztos, hogy nem spawnol be egy zombi sem. Értem itt az íjászokat, meg a sima zombikat. Mert általában más nem szokott bejönni. Esetleg néha még pók, de erre csak egyszer volt nálam példa. Nos, favágáshoz viszont nekünk kell még pálcika és zúzott kő, mert csinálhatunk kőbaltát. Ami jelentősen meggyorsítja a favágást. Az alapanyagtól függően ez változhat, hogy milyen gyorsaság. Már nincs sok idő a videómból, úgyhogy nem hiszem, hogy az ajtó legyártása után még tudnék mondani bármit. Tehát megcsinálom az ajtót, ilyen formátumban kell megoldani. Még egyet. Ezt ide rakjuk. És akkor így meg lehet oldani, ez így nagyszerű. Hát én úgy gondolom, hogy ez már megvéd minket a külvilágtól, esetleg még azt lehetne megoldani, hogy ezt a crafting table-t ide berakjuk, hogy ne kelljen kifelé szaladgálni. Nos hát, én úgy gondolom, hogy kezdetnek ez megfelel, és ezzel én be is fejezném ezt az epizódot, mert nem hiszem, hogy még valami fontos lenne, úgyhogy a folytatásban majd találkozunk. Köszönöm a figyelmet, Minecraftozhatok sokat, hello mindenki!